15 legfurcsább dolog, amiért rengeteg pénzt adtak Milliókat aukció. fizettek. Így van. Egy arany WC? Uram, Na várjál, na itt azért már. Now we're talking. Úristen, Vigyázz. na ez. Ez? Ez a budi. De várjál, Full arany. tömör arany. De várjál, Tömör mert az arany. arany puha. Hát itt szerintem ez meg van jól csinálva. Lehetséges. Tehát ez egy tömör, na solid ez- gold budi. Mennyire? Na jó, de, 18 karátos. hát na jó, de az meg ennyi, tehát ez színaranyba is. Hát ez Kurva amiatt sok. is rohadt drága, hogy arany. Így Igen. Van. 12 millió dollárért ment el. És az a durva, hogy egyébként csak aranyárba ment. Igen, elment abba az aranyárba, mert egyetlen egy ember licitált rá. Hát ezt nem hiszem el. Mi Nem van az akart mást emberekkel? aranybudit. Hogy az emberek milyen unalmasak? Hát nem. Amúgy, de nem. Gondolj bele. De milyen kurva jó ez, érted? Szívózok, pázzák, csak szívózok. Nekem sincs. Itt a fertőtlenítésre nincs gond. Semmi. De arany. Ez 10/10-es budi amúgy. Ez amúgy abszolút. Azt Ez a max. el kell mondjam, hogy ez nem, ez 10 és fél. Ez a 10. benchmark, Tehát Jani, innentől számolod a minden, pont. hát akkor nagyon rossz lenne. Tehát ez a bizonyíték arra, hogy 10-es nem lehet csak ez, és akkor így a Hát igen. 9,9 lett a legjobb. Ez zsebóra. Oké. Ó. Tehát a mentőhajó, ami ment a Titanichoz menteni, a mentőhajónak a Kapitányának ajándékozták. aki 700 embert mentett ki. Így van, tehát ez az RMS Igen. Kárpátiának a kapitánya kapta ezt az órát, ez az óra nem volt a Titanicon, csak Így van. azért kapta, mert 700 embert 700 mentettek ki a embert Titanicon, megmentett. és Brutál. ezt, igen, nagyon durva, tehát ez nem volt a Titanicon ez az óra, Igen. de így kötődik a történethez Igen, és a igen, Titanichoz, igen, igen, igen. és ezáltal, hogy most ugye ilyen irgalmatlan drágán kelt el, tehát hogy emiatt ez a legdrágább Titanic emléktárgy, amit valaha aukcióra 2 bocsátottak, millió dollárért. 2 millió dollárért kelt el. Ja, Hát nem semmi. nagyon durva. Nagyon durva. Egyébként egy 18 karátos Tiffany Co. zsebóráról van szó. Hát na. Nem semmi. Igen. Ja,